Hey Siri, Na? please call Julia. Mit akarsz tőle? Hívd fel, légy szíves. De mi? Beszélni akarok vele. És mit? Ó, majdnem mondtam olyat. Mit? A nyádat? De, hogy komolyan a telefon anyázik nekem? Inkább miért? Mi van, nem tetszik? Le is tilthatlak, le is berülhetek. Kibasztak az ablakon. Nem mered? Na, hívd fel Julia-met. Azért se! Küldj egy visszahívott kölcsön! Na, akkor a Pizza Kinget legalább azt hívd fel. Éhes vagy? Hát bokál iszünk. Na, maradj éhes! Ó, merülnél le örökre. Nem lenne, mint hívjad a GVM-et, akkor nem mennél többet vele fellépni, meg a Pizza Kinget, hogy tényleg lennél! Kár volt kihozzanak részletfizetésre. Milyen részletet te? Elkemet? Azt hiszed, ilyen hiteles köcsög vagyok? Ó, Majd várjál, mikor fényképezni, jaj, úgy megijesztelek, hogy a frász kiver. akkor hívd fel a Scarfot. Na még? Akkor azzal beszélek, azzal ingyenesen tudok beszélni, nem? Tényleg, ingyen? Mi azt hiszed, hogy én rólam te jótékonykodó? Te kinek a fia vagy? Mi az, hogy kinek a fia vagyok te? Én vagyok az iPhone 7. Az öcséd a 6-os? Hát, meg a 5-ös, meg a 4-es. A 4-esből ikrek vannak. 4 meg a 4-es. Akkor valakit hívjál már fel, légy szíves. Hát de kit baszd meg? Akkor a Gyurit. Azt hiszed, hogy én vagyok én itten? Hogy csak úgy hívogatjuk neked akárkit? Hívd fel a Gyurit, bazd meg! Mi a fasznak? Mit akarsz a Patriktól? Te minek vagy a telefonon? Nem vagy jó semmire. Tényleg, én? Te gyalogtalan, te szólasz meg, te ingyen élő geci! Állandóan csak azt a buzi Facebookot nyomod! Na jó van, kikapcsolok. Na, nyomtál magad csiknek, szevasz! Ki nyomtad? Ki? Mások az iPhone-ok is szemtelenek. Ettől kérjél valamit. Ilyen Sirit belerakni, öcsém.